vezetőedzőnket köszöntöm a haladás elleni mérkőzés média napján, akit rendhagyó mód először az ifjúsági csapatról kérdeznék. Ugye természetesen a felnőtt csapat mellett, ahogy dolgozol, folytatod az U19 mellett is. Nagyon-nagyon jól látok, 13 mérkőzésből mind a 13-at sikerült megnyerni. Hogyan értékelnéd ezt, és hogyan fér bele az idődbe egyébként a két csapat együtt? Szerettem volna mindenképpen azt a munkát folytatni, amit az elmúlt 3-4 évben elkezdtem. Kérésem volt, hogy ezt a fél évet még hadd csináljam végig. Szerencsére partnereket találtam benne. Van, aki segíti a munkámat, nem egyszerű összehangolni a kettőt. Például most is vasárnap üti a két mérkőzés időpontja egymást, így sajnos a gyerekek mérkőzésén nem tudok ott lenni, de mindenképpen szerettem volna ezt a fél évet még végigcsinálni. Minden évben témát szolgáltad, hogy az ifjúsági csapatból van-e olyan játékos, aki felkerül a felnőtt csapat keretébe, kap-e valaki szerződést, tehetséges-e eléggé. Ez most különösen helytálló kérdés, hiszen tényleg hibátlanul és veretlenül álltok a bajnokságba. Látsz-e most olyan fiatalt, aki esetleg nyártól felkerülhet? Azt azért tudni kell, hogy egy utánpótlás és egy felnőtt bajnokság között azért hatalmas a különbség. Barna Gergő és Váli Balázs az elmúlt években azért bekerült a felnőtt keretben. Úgy érzem, hogy egy-két játékosnak lehet esélye, hogy oda kerülhessen. Rengeteg munkát tesznek bele. Az külön öröm, hogy többeknek ez a célja, hogy minden áron a dolog felnőtt csapatába bemutatkozhasson, de még rengeteg munka áll előttük, de egy-két játékosnak lehet esélye, hogy oda kerülhessenek. Térjünk rá egy kicsit így akkor a felnőtt csapatra. Nagyon jó tavaszatok van, mondhatni hibátlan. Mi volt az a cél, illetve mik voltak azok a területek, amikor átvettél a csapatot, amit kijelöltél, hogy amiben mindenképpen szerettél volna változtatni, legyen ez a játékkal kapcsolatos, vagy csak a csapatra vonatkozóan bármi? Én úgy éreztem ősszel is, hogy taktikailag rendben volt a csapat, remekül fel voltak készítve, egyéni formák nem voltak top állapotban, és hitehagyott volt a társaság, leginkább ezzel és az önbizalmukkal kellett foglalkozni, plusz egyéni formákat feljavítani, plusz azért, hogy őszinték legyünk, szükségünk volt erősítésre is, és januárban úgy érzem, hogy jó útra tértünk, egyéni formák azok nagyban segítenek abban, hogy jobban szerepeljünk, és most már nincsen kis hitűség, megvan az önbizalma a csapatnak, és úgy érzem, az elmúlt hetekben látszódott is a pályán. Minden mérkőzés után hallhattuk vagy olvashattuk az aktuális véleményét a mérkőzésekről. Melyikkel vagy a leginkább elégedett, és melyikkel a legkevésbé? Úgy érzem, hogy azért több pontot is szerezhettünk volna a mérkőzéseken, ami döntetlen eredmény volt, azon közelebb álltunk, úgy érzem, a győzelemhez. Egyet kiemelni, a Nyíregyházát emelném leginkább ki, ott nagyon jól nézett ki támadásban, védekezésben is a csapat, és most a Szent Lőrinc második félidővel is nagyon elégedett voltam, több helyzetünk is volt, lehetett volna a mérkőzés végén akár nagyobb arányú is a győzelem, de 70 percet a Csákvár elleni hazai mérkőzésből is megemlíthetnék, ott a mérkőzés 15. percétől szerintem remekül játszottunk, ellenfelünknek kapura lövése sem nagyon volt, az különösen fájó volt, hogy nem tudtunk 3 pontot szerezni azon a mérkőzésen. Az ősz egyik bravúr győzelme volt a szombathelyi idegenben. Mit vársz ettől a találkozótól, és terhet vagy önbizalmat jelent a mögöttünk lévő 7 mérkőzésnek az eredménye? Én úgy érzem, hogy mindenképpen önbizalmat jelent. Nagy mérkőzést játszottunk ott Szombathelyen, emlékszek, hogy 11-est is hárított a kapusunk, úgyhogy az fontos 3 pont volt, mondhatom, hogy onnan indult meg egy negatív széria, hosszú hetekig sajnos nem tudtunk utána nyerni. Én úgy érzem, hogy eddigi mérkőzéseknek önbizalmat kell, hogy adjanak, és mindenképpen szeretnénk folytatni ezt a 7 mérkőzéses veretlenségi szériánkat, így pontot vagy pontokat akarunk. Mind a két korosztálynál sikeres folytatást kívánok, és sok sikert. Szépen. Köszönöm szépen.